Halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Most egy kicsit rendhagyó téma fog következni. Igazából nem is nagyon terveztem, nem is nagyon gondolkoztam róla, hogy ez egy valaha is téma lesz nálam, de igazából hosszas tanakodás után arra jutottam, hogy hasznos lehet megosztani ezt a pár gondolatot, ami most az én fejemben kering, méghozzá miről is, amit a címben is láttok, tulajdonképpen szelektív hívás a rádióamatőr gyakorlatban, a rádióamatőr frekvencián. Vannak, akik prüntjögésnek hívják, vannak, akik zavaró zajnak, van, aki drillának, sokféleképpen nevezik. Igazából, amiről most ma itt szó lesz, ez az európai viszonylatban elterjedt Select 5-ös, vagy 5 hangú, vagy 5 tone selective calling, azaz szelektív hívás, és annak az alkalmazása különféle rádióamatőr felhasználásban. Igazából ez a szelektív hívás az 1970-es évek végén kezdett el nagyobb mértékben elterjedni, a mikroprocesszorok és egyéb félvezetők megjelenésével, és azt lehet mondani, hogy az 1980-as évek elejétől gyakorlatilag a legtöbb ipari készülékbe bekerült. Itt egy ilyen mellékvágányként megemlíteném azt, hogy az 1980-as években a legtöbb amatőr készüléknél szelektív opcióként maximum a CTCS-es panelek jelentek meg, de igazából azok sem nagyon, hiszen rengeteg olyan gyártó volt, akik nemes egyszerűséggel opcionális lehetőségként kínálták a készülékükhez, tehát megvetted a rádiót, és hogyha szükséged volt valami hasonlóra, akkor azért még tudtál fizetni. Nyilván az amatőr gyártók sem jótékonysági intézmények, tehát ott is igyekeztek egy kis profitot kitermelni minden fronton. Az ipari rádióknál ez már egy kicsit másképp alakult, ott a legtöbb gyártó beépített szériatartozékként kínálta, ez alól erős kivételt képez a Yaesu japán rádiógyárnak úgymond azon termékei, amik ipari készülékké lett amatőr rádiók, tehát például egy nagyon jó példa erre az FTL 2001 és 7002 nevezetű készülék. Ezeknek is megvolt az amatőr megfelelőjük, az FT211 és 711, elektronikailag gyakorlatilag teljes mértékben megegyezett, tulajdonképpen a rádió lévő kezelő és az azt vezérlő program és az amögött álló mikroprocesszor tért el tulajdonképpen. Itt például egyik rádióban sem volt benne a CTCS-es panel, no de haladjunk is egy kicsit tovább ezen a témán. Tehát miért is használna az ember tulajdonképpen szelektív hívást például rádióamatőr frekvenciákon? Itt most sokan felhördülnek, hogy ez baromság, ez hülyeség, a CTCS-es kód miért nem jó nekem. Ha te is ezek közé tartozol, akkor kérlek, most zárd be a videót, mert ez nem neked szól. De térjünk is vissza. Tulajdonképpen a szelektív hívás sok véleménnyel ellentétben nem tilos a rádióamatőr frekvenciákon, hiszen egyáltalán nem számít titkosított adásmódnak, sem rejtjelezésnek. Mi számít ugye amatőr szempontból titkosított vagy rejtjelezett beszédnek? Például egy analóg sávfordító, vagy egy digitális beszédtitkosító használata, amit úgymond a visszafejtő kulcs hiányában nem lehet megfejteni. Hasonlóképpen tilos elméletileg az olyan kódszavakban való kommunikáció, mint mondjuk A állomás keresi B állomást, B állomás jelenti A állomásnak, hogy 16, utána 23, aztán 42 és végül 55. Aztán, hogy ez mit jelent, az egy jó kérdés, tehát elvilegben ez is tilos. Azonban a szelektív hívás nem. Ugyanis első nekifutásra ezek a trillák, prüntjögések, csilingelések bármennyire is idegennek hangzanak, ma már abban a korban élünk, hogy egy szimpla, ingyenes okostelefon applikációval ezek a kódok visszafejthetők, a telefont még csak nem is kell rádióhoz hozzákapcsolni fizikálisan, oda kell rakni mikrofonnal a rádió felé, és a telefon a rajta futó programmal automatikusan felismeri ezeket a szelektív kódokat és a hozzájuk tartozó információt, amik egyébként számok.
meg is jeleníti a kijelzőn. Mind Android, mind iOS platformokra ez elérhető. Ha van kedvetek, nézzétek meg, próbáljátok ki. Én kipróbáltam, működik. Szóval CTCS-es kódok nem azonosak a szelektív hívó kódokkal, ugyanis a CTCS-es kódokkal csupán a zajzárat lehet úgymond lezárni, hogy bizonyos feltételek mellett nyisson ki. Mik ezek a bizonyos feltételek? Például az adott csatornán lévő vívőjel megléte, tehát hogy ott valaki forgalmazzon, és eközben a megfelelő frekvenciájú jel kisugárzásával meg tudja nyitni a mi zajzárunkat. Ez igazából akkor javasolt, hogyha egy olyan csatornán vagyunk, ahol például rengeteg a lokális zavar, de mi valamiért mégis ott szeretnénk rádiózni, de nem akarjuk, hogy egész nap sisteregjen a rádiónak a hangszórója. Ez egy nagyon tipikus felhasználási terület. Ott vannak még az ipari területek, de azt most egy kicsit elkerülném, hiszen most nem az ipari rádiózásról van szó. Szóval itt van előttem 2 darab GP388-as készülék. Ezeket nemrégiben egy munka fizetsége gyanánt kaptam. Nem a kedvenc rádióim, hogy miért erről most annyira nem fogok beszélni, esetleg egy másik videóban majd ezeket a rádiókat is bemutatom, de ez a 2 rádió lesz a kísérlet alanya, amik például kiválóan megfelelnek amatőr rádiónak, vagy kirándulós rádiónak is, ki mire szeretné használni. Mindegyik rádiónak adtam egy-egy nevet, ez a bekapcsoláskor látható lesz, és úgymond a következő pár percben ez egy igen fontos szempont lesz. Kezdjük a baloldalival, ő mindjárt bemutatkozik nekünk. Ő az 1-es rádió. Azt mondja, hogy oda is tekerem arra a csatornára, ahol majd használni fogom. A 2-es rádió pedig, ő a 2-es rádió. Az 1-est már oda is tekertem, és akkor most jön a másik, ígyni. Mind a ketten, bocsánat, egy kicsit nehéz így kamerázni, mind a ketten látjátok, hogy azonos csatornán van a 2 rádió, és itt úgy lett beállítva, hogy az adás gomb, a PTT gomb nehéz szó, szóval a PTT gomb elengedésekor mindegyik rádió kiad egy szelektív kódot. De ez mire is jó? Például az 1-es rádió forgalmaz a 2-es rádiónak. Egy kicsit ugorjunk vissza, tételezzük fel, hogy több ilyen kirándulós rádió van, kiosztottunk 4 ilyen rádiót a csapatban, és mind a 4-en elindulunk az erdőbe. Az öveteken lóg a rádió, és annyit hallotok, hogy valaki megszólalt, beszélt, de vajon ki lehetett az, hiszen most kaptál életedben először rádiót a kezedbe, még nem ismerősek a rádión keresztüli hangok, holott ismered a Pistának meg a Gézának a hangját. Tehát tételezzük fel, hogy valamelyik rádió forgalmaz, és te ezen a készüléken azt hallgatnád, de még nem tudod, hogy ki az. De amikor elengedi a forgalmazó készülék a PTT gombot, akkor a trillával együtt történik még valami. Kiírásra kerül, hogy az 1-es rádió volt az, aki most forgalmazott, és te gyorsan föl is idézed magadban, hogy igen, amikor elindultunk a sátraktól, akkor a Béla kapta az 1-es. Hát akkor ez a Béla. Hát például a szelektív hívókód erre is jó lehet. Aztán jó lehet többek között arra is, hogy például nálad van az 1-es rádió, és mielőtt nekiállsz ordibálni, meg mindenfélét az éterbe kiáltozni, megnézed, hogy egyáltalán a 2-es rádió, akit most hívni szeretnél, úgymond hatósugáron belül van-e. Most szándékosan használtam ezt a kifejezést annak ellenére, hogy gyűlölöm, mert hatósugara maximum a közlekedési eszközöknek sincs, vagy van, de igazából ott is nagyon-nagyon relatív. Mondjuk akkor inkább úgy, hogy a domborzati és egyéb viszonyok lehetővé teszik-e azt, hogy te erről a rádióról meghívd ezt a rádiót. Ezt mondjuk egy erdőben hogy tudod kideríteni? Igen, normál körülmények között ordítasz, hogy Géza ott vagy, Géza hallasz, Géza miért nem hallasz? Hát Géza azért nem hall, mert egy sziklaszirtnek az alján van, nem esett le, csak éppen arra kirándul. Tehát például ki tudom választani
van egy olyan, hogy contact list. A névlistában a különböző hívószámokat névhez lehet társítani, ez lehet tetszőleges. Én itt most az egyszerűség kedvéért 1-es rádió, 2-es rádió, stb. Vettem föl. Tehát például megnézzük azt, hogy a 2-es rádió, amit most hívni szeretnénk, az megfelelő közelségben van-e ahhoz, hogy tudjak vele kommunikálni. Tehát bemegyünk, hogy contact list, még egy pipával bemegyünk, a 2-es rádiót szeretnénk hívni, és a pipával megnézzük, hogy a 2-es rádió be van-e kapcsolva. Le is lássuk, hogy mi történik. Megint visszalépett. Szóval contact list, 2-es rádió, pipa. Mi is történt itt most tulajdonképpen? Az 1-es rádió kiküldött egy jelet a 2-es rádiónak, a 2-es rádió pedig egy selected kóddal visszaválaszolt, az 1-es rádió pedig csipogni kezdett. De megmutatom itt ezt a 2-es rádión egy kicsit másképp. Tehát az 1-essel hívom a 2-est. Tehát innen látszik, hogy az 1-es rádió úgy hívta meg a 2-es rádiót, hogy annak a kijelzőjén lényegi változás nem történt, hívószám kiírás szintén nem történt. Ez a Silent Radio Check nevezetű funkció, vagyis az egyik rádióval a másik rádió bekapcsolt állapotát meg lehet nézni. És hogyha a 2-es rádió be van kapcsolva, akkor az 1-es rádió egy általunk beállított hanggal jelzi azt, hogy igen, be van kapcsolva, ez a péty volt jelen esetben. Tehát megnéztük, hogy a 2-es rádió az közelben van, tehát érdemes ráordítani, hogy Béla, merre jársz. Viszont ha Béla valamiért nem válaszol, mert éppen mondjuk könnyít magán egy fa mögött, és a hátizsákját lerakta 10 méterrel odébb, akkor valahogy Béla tudtára akarjuk adni azt, hogy mi őt kerestük. Erre is van megoldás. Már is mutatom nektek, tehát ugyanúgy bemegyünk a contact listbe, 2-es rádió, de itt most egy másik gombot nyomunk meg, ami gyakorlatilag a szelektív hívás. Itt is a 2-es rádió vissza fogja jelezni, hogyha megkapta. Bocsánat. Igen. Tehát lássuk. És a 2-es rádió elkezd csörögni, és kiírja a kijelzőre, hogy az 1-es rádió keresi. Ezt a csörgést 15 másodpercig csinálja, utána csak ez a halk pitty-pitty jelez, illetve a készülék tetején egy sárga színű LED figyelmeztet arra, hogy itt bejövő szelektív hívás történt, és engem itt kerestek. Így ki is töröltük ezt a hívást. Tehát tulajdonképpen mit is csinál a selected kód jelen esetben? PTT azonosító kiírja éppen, hogy melyik rádió forgalmaz a csatornán, meg tudjuk nézni mindegyik rádiónál, hogy úgymond a közelben van-e, érdemes-e próbálkozni, ez kifejezetten hasznos, hogyha alacsony az akkumulátor töltöttség, illetve a pager funkcióval meg tudjuk csipogtatni, és úgymond egy ilyen hívás értesítőt tudunk ott hagyni. Mire is jók igazából ezek a funkciók? Én most egy kicsit a Radio Check nevezetű dologra térnék ki, ahol ugye mit is csináltunk, ismétlés a tudás anyja, megmutatom, megnéztük, hogy a rádió úgymond a közelben van-e. Így van, tehát ennyi történt. Mire lehet ezt használni? Biztosan voltatok már vele úgy, hogy felszereltetek egy antennát, és éppen nem volt senki, akivel ki lehetett volna próbálni, és baromira tudni akartátok ott és azonnal, hogy muzsikál, annak ellenére, hogy az SVR mérő és az antenna analizátor mindent jónak mutat, hogy honnan fogtok tudni rádiózni, milyen messziről. Ilyenkor például praktikus lehet a selected kódok használata, fölrakod az egyik rádiót az antennára, a másik rádiót kézbe veszed, és szépen elindulsz gyalog, autóval, biciklivel, BKV-val, amivel szeretnél, és igazából, mivel simplex repeatert, azaz papagáját játszott tilos rádióamatőr frekvenciákon használni, ezért a selected kódokkal meg tudod nézni, hogy milyen messziről fogsz tudni rádiózni majd másokkal, tehát például
bemész a belvárosba, és onnan megcsipogtatod az otthon hagyott rádiót. Igazából simplex repeater nem átjátszást végez, nem. Csupán annyit kérsz le tőle szelektölt kódokkal: hé rádió, akit otthon hagytam, hallasz? Igen, hallak. Jaj, de jó, szuper, és már örülünk is magunknak. A szelektölt kódoknak van még egy használata, kívánom, hogy ezt soha senkinek ne kelljen használni. Ez a felső gombra beprogramozható emergency, azaz vészhelyzet funkció. Itt programban meg lehet adni, hogy az emergency funkciónál a rádió hány másodpercig kapcsoljon adásra, és utána hány másodpercig legyen vételen. Tehát ennek a használata úgy szokott kinézni, hogy benyomod, a rádió kiküld egy megadott szelektív hangot, a többi rádió kijelzőjén megjelenik az, hogy vészhívás, hogy melyik rádiótól, és x másodpercig gyakorlatilag az a rádió, amelyiken a vészhívás gombot megnyomták, tulajdonképpen adáson tartja magát, anélkül, hogy neked a PTT-t meg kéne nyomni, majd meghatározott x másodpercig visszavált adásra, hogy esetlegesen, hogyha valaki fogadta a hívást, akkor tudjon erre válaszolni neked. Általában 10 másodpercben szokták ezeket megadni, hasznos funkció, kívánom, hogy ne legyen rá szükség. Szelektív hívás és kirándulós rádió, javasolt még a BCLO, vagyis a Busy Channel Lockout használata. Ez nem más, mint hogy abban az esetben, hogyha az adott csatornán forgalmazás van, akkor te ne tudj ráforgalmazni a másikra. Kezdőknél ez végképp ajánlatos, illetve a CTCSS kóddal az adásban kisugárzott jel, illetve a rádiók vevőjénél a vevő oldal lezárása szintén kezdőknél javasolt, nem szed össze mindenféle számukra zavaró zajt a készülék. No, szelektív hívásról akkor ennyit. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, nézzétek meg a többi videót is, és szép napot! Halihó, sziasztok!